a homály jó tükör. Csak itt-ott enged sejtetni valami derengő mimikát. Látod, a vásznak szégyenükben befelé fordulnak a falnak, várják, hogy a képíró befejezze mondani valóját. Mert van miről mesélnie. Sok minden gyújt fel, aminek ki kell az ecset szőrök végén folynia, már robbanásveszélyes. Hisz mindenki szólni akar. Vörösen, fehéren, sárgán. Megfürödni a fénybe. Az elmúlás az ősz rózsája is élni akar, de a festő nem tudja így látni. Nem meri. Bántja szemét a nagy verseny, nem bírja el hangoskodásukat. Aztán megszületik két új szürke kép. Megint csak szürke, halovány. Kettő egy nap alatt, de egy sem. Aztán jön a megfojtva született gondolat, az elvetélés, a majd korszak előhírnöke. Volt egy jó hagyomány, egy pedagógiai hagyomány Vásárhelyen. Már a református kollégiumban volt egy Gulyás Károly nevű tanár, aki nem csak felfedezett diákokat, meg jól instruált a rajzórákon, és modell után rajzoltatott, amit ő Magyarországról hozta ezt a gyakorlatot. Volt neki az utóda, édesapámat is felfedező Piskolti Gábor. 40-ben, amikor a magyar uralom rendezkedett be, akkor Bordi András vette át az iskola vezetését. Édesapám mind a kettőjükhöz járt. Ráadásul a két világháború között megalakult a vásárhelyi festőiskola, amit akkor Csupé Aurél vezetett. Tehát egész jó presztízse volt a vásárhelyi pedagógiának. Az ő mestere a főiskolán Miklósi Gábor volt. Miklósi Gábor ott akarta tartani tanársegédnek Kolozsváron. És mindenki megrökönyödésére, vagy egy ilyen nagyon meglepő fordulatra, édesapám azt mondta, hogy nem, neki Vásárhelyen van dolga. Tehát ő onnan kapott mindent, és ő ott akarta tovább csinálni azt, amit csinált. És valószínűleg úgy gondolta, hogy az egy jobb iskola. Vagy hogy mondjam, tehát, hogy ott többet tud csinálni. Nem csak azért, mert egy erős lokálpatrióta volt, hanem azért is, mert tudta, hogy ott mit kapott a tanároktól. Hogy egyénileg kell foglalkozni, és mindenkiben azt bátorítani, amiben jó. Volt két nagyon jó dolog a művészeti iskolának a gyakorlatában. Az egyik a tehetségkutatás, ami arról szólt, hogy bejárták a tanárok a falvakat, és felfedeztek tehetségeket, rajzoltatták, zenészek, énekeltették a gyerekeket, és meggyőzték a szülőket, hogy küldjék el a művészetibe, és volt a másik a nyári gyakorlat. A nyári gyakorlat, ez tulajdonképpen egy művésztelep volt a diákoknak. Egy 3-4 hetes tábor,
ahol a tanárokkal együtt festettek a gyerekek. Tehát van olyan diák, aki elmeséli, hogy elcserélt a munkáját az övével, mert megtetszett a diáknak a munkája. Tehát egy olyan közeledés, vagy annyira a kollégáknak tekinteni. Aztán később ezt bűnéül is felrótták, hogy ő művészeket nevel. És hogy emiatt egy csomó gyerek azt hiszi, hogy művész, és akkor ha nem jut be a főiskolára, akkor nem tud mit kezdeni magával. Ez azért nem igaz, tehát igaz az, mert úgy gondolta, hogy magát a művészetet kell megszerettetni, és azt kell, arra kell rávezetni, mert ennél jobbat nem tehet az ember, de édesapám volt, aki állandóan azt igényelte, hogy valami olyasmit tanítsanak pluszban a diákoknak, ami gyakorlat, hogy legyenek kirakatrendezői, olyan szakkosítás legyen, ne nem tudom, esztergáljanak, amikor bejött divatba ez, hogy kell mindenhol gyakorlati órát is tartani, hanem olyan gépírást tanulják, akkor még csak írógépek voltak, tördelést, folyóirat tördelést, olyasmit, ami vagy díszletfestés, miből áll, vagy olyanok, hogy ha nem művész lesz, azért egy olyasmit is tanuljon, amit hasznosíthat. Tehát nem igaz, hogy a művészeket a művészetet meg akarta szeretetni, és a lényegét megéreztetni, azt az örömöt, az alkotás örömét, ezt biztos, hogy akarta, hogy ezt megérezzék a diákok, és így meggyőződésem, ha nem is lett mindenki művész, de hogy mi barátokat biztos, hogy egy csomót kinevelt, az biztos. Édesapám kitalálta a humorérzékét, ez pedagógiai módszer volt. Tehát ő tudta, hogy valahogy a diákot meg kell érinteni, kitalált olyan vicceket, úgy vezette rá a diákokat dolgokra, hogy ne kelljen szidni, dorgálni, nem tudom, követelni, hanem úgy beszólni neki, tehát tulajdonképpen én gondolkodtam, mert soha nem beszéltünk arról, hogy ő székely, de hát ő is székely volt tulajdonképpen, csak nem ez a háromszéki, vagy gyergyói, vagy csíki székely, hanem egy marosmenti, egy kicsit más székelység volt, marosszéki, de hogy volt benne kicsit ilyen hogy ügyesen, furfangosan kitalálta, hogy lehet, melyik diákra hogy lehet hatni. Tehát a módszer is egyéni volt. Volt, akit dicsérni kellett, volt, akit előszedni, de hogy szedje. Szóval nagyon érdekes. De nem a könnyű megoldásokat szorgalmazta, hanem mindig valami új dolog legyen benne, hogyha ügyesen fest a gyerek akvarellel, akkor másnap tuszt kell adni neki, hogy azzal rajzoljon. Tehát, hogy mindig váltani a technikákat, mert hogy ne alakuljon ki az a bizonyos rutin, még egy gyereknél se, hogy na ezt tudom jól csinálni, mert ezt tanítják a rossz pedagógusok, hogy felrajzolják a táblára, és hogyha ezt így meg tudod csinálni, akkor ügyes vagy. Ha legközelebb is meg tudod csinálni, akkor még ügyesebb. De, szóval nem, hogy mindig kimozdítani, és a gondolatokat is. Tehát próbált olyan feladatokat adni, illusztrálás, könyvborító, nem tudom, el kellett olvasni, kellett gondolkodni azon, hogy azt hogy lehet megoldani. Akkor ha
valamit csinált, az megkérdezte, hogy jó, de ennél valami nem lehetne valahogy másképp. Próbáld meg, hogyha kitépsz papírdarabokat, és abból kollázsolsz valamit, akkor abból mi jön ki? Vagy ilyen hogy állandóan kirángatni abból a gyakorlatból, kánonból, ami körülvette a diákokat. Az egész ott kezdődött, hogy mi nagyon szerettük a természetet, a csereerdőt, és oda jártunk először iskolába. Igen ám, de a lefestés az egy darabig kielégíti az embert, de egy időn túl aztán többre vágyik, valamit ki is akar fejezni, valamit mondani is akar. Én nem tagadom egyáltalán a gyönyörködtetés művészetét. Néha én is teszek ilyen irányba kirándulásokat. Amikor meg akarom mutatni az embereknek a szépet, amit ők esetleg nem vesznek észre. Édesapám egy ilyen filozófikus, gondolkodó, világról elmélkedő ember volt, és őt igazán az a fajta realizmus, szocialista realizmus, amit tanult, az nem elégítette ki. Folyamatosan gondolkodott azon, hogy lehetne, mit kéne, a művészet célja, a művészet hivatás, tudat művészetben, meg ilyesmikkel foglalkoztatták. És azon kívül azt nagyon nehéz érteni talán, mert most egy sikeres művészként tartják számon, vagy egy nagy neves művészként, de hogy neki nagyon sok önértékelési problémája volt művészként. Tehát ő nem tartotta magát született tehetségnek. Ő önmegvalósító művész volt. Persze tehetséges volt, mert bámulták, ahogy krokizott a főiskolán, állítólag körbevették és nézték, hogy úgy rajzolt, mint Rembrandt, vagy nem tudom, vannak ilyen anekdóták, de ő maga akart lenni, és látta, hogy jön a falusi gyerek valahonnan, és egyből úgy fest, hogy van egyénisége. Neki meg úgy érezte, hogy nincs, és kereste, hogy mi az ő egyénisége. És azt vallotta, hogy 10-12 év kellett ahhoz, hogy találjon valami saját utat. Azért kísérletezem, mert nem szeretnék senkinek a nyomába lépni. Szóval nem akarom azt, hogy ujjal mutassanak rám, hogy ez azt utánozza, vagy amazt utánozza. Nagyon könnyű úgy egyéniségre szert tenni, hogy modorosan utánozok valakit, de sokkal nehezebb, amikor az ember saját maga kénytelen kialakítani a saját látásmódját. Nem programszerűen, hanem a sokféle próbálkozás eredményeképpen végül is a képek előtt leszűrni azt, hogy mi az enyém, mi a másé. És ezekből valahogy letisztulva tovább folytatni azt, amit elkezdett az ember, nem megtagadni. Én sohasem tagadom meg a csereerdő korszakot, hanem azt szeretném folytatni, de a magam módján és egy kicsit a mai század nyelvén. Nem vagyok annak sem híve, hogy mesterkélten megpróbáljunk ilyen vagy olyan divatos irányzatokat hajszolni. Ez vagy jön magától, vagy pedig, hogyha magunkra erőltetjük, egy üres modor marad csupán. Megjelent ilyen brossúra, szovjet brossúra, hogy milyen romlott a nyugati művészet. És abban volt néhány reprodukció szürrealizmusról, expresszionizmusról, ezeket nem tanították nekik. De az őket izgatta. És akkor
akkor hogy az milyen, hogy, és tehát ilyen, ő egy állandó kereső és olvasó, és nyelveket nem beszélt, mert nem is volt alkalma soha beszélni, meg talán tehetségesebb volt, de érteni értett. Nagyon szorgalmas volt, tudott oroszul, franciául, németül annyit, hogy az albumokat, annak a szövegét megértse, és ha nem, akkor addig fordította a szótárral, amíg megértette, ami érdekel. Tehát egy nagyon érdeklődő ember volt, és egy időn túl ez identitássá vált, hogy én a keresőművész vagyok. Annyira, hogy most egy nagyot ugrok, hogy a korai halálakor, hát 50 évesen halt meg, úgy beszéltek róla a kollégái, és még talán ő is interjúban még mondta nem sokkal azelőtt, hogy ő ez a keresőművész. És most is még úgy beszélnek róla. De azért voltak keresés, ami a pedagógiával is összefüggött, meg az ő kíváncsiságával. Ez a sok minden, ami itt is van kiállítva ezen a kiállításon, hogy különböző dolgokat kipróbált. De ezeket ő műtermű mellékterméknek tartotta. Tehát ő azokat a képeket, évente egy-két képet festett meg, komoly képet, és azokat vállalta, és ott olyan nagyon nagy változatosság nincsen. Vannak ott is kísérletezések, de igazán ettől tűnik olyan kísérletezőnek, hogy nagyon érdekes. Nekem is egy állandó probléma megfogalmazni, hogy vajon mitől olyan, amilyen. Nagyon rácsodálkozott még egész tínédzser korában Pál Lászlóra, és akkor Pál László volt az egyik példaképe. Különben nagyon érdekes az, hogy alakultak ezek a példaképek. Először Pál László, aztán később Van Gogh, aztán Picasso, tehát hogy de most ott tartunk, hogy Pál Lászlónál azért azt tetszett neki, hogy Pál László ezeken a kis tájképein, amit meg lehetett nézni eredetiben a Vásárhelyi Képtárban, azt ott a fának a törzsét, azt úgy festette, hogy vastagon feltette a festéket, és abba modellált az ecset véggel. Tehát, hogy amit édesapám csinál, az érett Nagypál csinál, az, hogy a fatörzset megdolgozza domborúra, azt ő már diákkorában látta. A világról voltak kérdései, a világhoz voltak gondolatai, hogy hogy alakul a világunk. Mondhatnám azt is, hogy globálisan gondolkozott, mert például az ökológia az egy központi témája volt, és az, hogy az űrbe eljutunk, és az űrben milyen üzenetet visz magáról az emberiség, ez többképpen egy cikluson feldolgozta. Vagy az, hogy a szemét ellepi a bolygót, és hogy ezzel mit kezdünk. Tehát igazán a 70-es években, amikor ez nagyon új gondolatok voltak, nem volt egy ilyen hogy a politika felkapja, vagy sem. Tehát az egy olyan, persze megvolt, mert ő találta ki, csak olvasta, amit ehhez hozzájutott, és tudta, hogy ez milyen probléma. És a könyvében, ami 79-ben jelent meg, egy egész fejezetet szán a komputergrafikának, és olyan kérdéseket tesz fel, amit most a mesterséges intelligencia kapcsán felteszünk, hogy vajon
konkurál-e a gép velünk, meg nem tudom mi, és ott egy olyan, most egy kicsit lehet, hogy csapongok, de sajnos édesapámnak az életműve ilyen, hogy nagyon sok felé lehet kapaszkodni. Tehát, hogy azt mondja, hogy hát az is csak egy eszköz. Az ugyanúgy, mint a ceruzát, az ecsetet, azt is kell, az ember használja. Az ember program, tehát hogy mondjam, és ez most kiterjeszthető az egész pedagógiájára is, hogy vannak, akik egy kicsit így túlságosan arról beszélnek, hogy ő megtanította a kurens irányzatokat, vagy a trendi dolgokat. Hát persze megtanította, de nem az érdekelte, hanem az, hogy ezeken az eszközökön keresztül mit lehet kifejezni. Hát soha nem akart ő se popártot csinálni, se fotorealizmust, se absztrakciót, hanem ezeket az eszközöket, amit ezek az irányzatok hoztak, ezeket akarta a gondolat érdekében használni. Volt egy példaképe, mindig a könyvében is ír, az önarcképekről, Rembrandt. Tehát, hogy Rembrandt dokumentálta, tulajdonképpen dokumentálta, most ezek ilyen mostani szavak, de dokumentálta az állapotait, a felívelését, meg a végén a nyomorúságát, ahova került. Ő minden szilveszterkor csinált egy önarckép vázlatot, tehát egy pasztelt, egy akvarelt, egy nem tudom mit. Tehát itt látunk sokféle önarcképet, de a realista korszakában is csinált önarcképeket. Tehát egy sorozat, és ez ilyen gyakran, nem tudom, hogy mikortól kezdte ezt, hogy szilveszter, de aztán ez egy ilyen programot csinált belőle. Úgyhogy szilveszterkor, amikor másnaposan feküdtek, hogy felment a műterembe és rajzolt egy arcképet például. De ezeket, amit meg is festett, ott nagyon érdekes dolgok vannak. Én is utólag fedezek fel. Például itt van ez, ami a Székely Múzeumban van, ez a fehér hátterű önarckép, ahol az egyik felén egy ilyen fehér köpeny van, és a másik felén egy toga. Szerintem ott nagyon megfogalmazza azt, hogy ő milyennek képzelné magát, mint hogy a gondolkodó, ez a klasszikus görög gondolkodó, és a mérnök, vagy ez a mai értelmiségi, nem tudom. Semmibe se hitt úgy hogy lezártan. Tehát úgy viszonyult mindenhez, ami még lehet továbbfejleszthető, nem sosem volt ilyen lezárt a tudása, vagy nem akarta ezeket a merev dolgokat magáévá tenni. Tényleg volt egy ilyen tudományos megközelítés benne. Engem is arra tanított, mert a felmenői mind papok, teológusok voltak, hogy mi oda tartozunk, mi reformátusok vagyunk, minket ott tartanak számon magyarként, és az a mi kultúránk. De ettől még soha nem beszélt nekem arról, hogy Isten van, vagy hogy imádkozni kell. Elküldött a nagybátyjához, aki református pap volt, hogy egy ilyen, hogy én kapjam meg azt az alapot, hogy ha megtérek, akkor legyen miből megtérjek.
Tehát ez, igen, na, szóval mert ebben is úgy gondolkodott, hogy kapjam meg azt, hogy majd én eldöntöm. Tehát, hogy ez, de azt akartam mondani, én ennek ellenére sok képén látom ezt a szellemet, ezt a református szellemet. Tehát szerintem maga a sok fehér kép is egy kicsit erről beszél, de van konkrétan olyan, amit ilyen mimikris kép, hogy a mi kenyerünk, mindennapi kenyerünk, ez a címe. Tehát az imádságból egy szó összetétel, de ezt ilyen aranyló buzatábla, arannyal festett keret és egy kérges kéz, egy ilyen kérges paraszt kéz tart búzza szemeket. Ez akkor volt, amikor a tévében állandóan azt láttuk, hogy Ceausescu elmegy ezen, és a gabonát tartja, és papol a mezőgazdaságról és a termésről. És akkor ő direkt olyan jó fekete körmű, jó kérgeskezű parasztkezeket, de az egy asztal, egy szép fehér terített asztal előtt tartja, és ez a címe a képnek, hogy mindennapi kenyerünk. És ezt főfalun kiállították, mert senki nem merte azt mondani, hogy ez az imádság. Vagy hogy ez másról szól, meg hogy kritika hatalommal szemben. Az sok szempontból egy nagy fordulat a művészetében. Nagyon sok dolog van benne, ezek ilyen szubjektív dolgok is, hogy például ezt a fotót, amit csinált egy diát egy ablakról, a Szentendrén fotózta. A rácsos kis ablakba, abba egy élet útnak néztem eddig, és úgy valami olyan alcíme is volt, hogy latinul volt valami, hogy egy élet. De pont most jöttem rá egy kérdésre, újra megnéztem a képet. Ez az, hogy mindig én is felfedezek új dolgokat, pedig évek óta nézem a képeit, hogy most úgy látom, hogy felül van az ártatlanság, ott gyerekek vannak, kis csecsemők és anya és gyerek. A következő sorban szerelmes párok vannak, vagy házas pár. Tehát ott van az a felhőtlen boldogság, és alul vannak a komor dolgok. Közmunkaszerű, ilyen kényszermunkaszerű lapátolók. Akkor van egy nagyon öreg arc, egy ilyen aggastyán arc, akkor még van háború, és van egy koporsó. Tehát most eddig mindig úgy próbáltam olvasni, hogy egy életút. De nem, most úgy látom, hogy ez háromféle életérzés tulajdonképpen, vagy az élethez való viszonyulás. Vagy az ártatlanság, a boldogság és a komor valóság, vagy a komor dolgok. Így gondolom, de ezzel van egy történet ezzel a képpel. Mert ennek, hát ez van ráírva a hátára, vakablak, ő nagyon akkurátusan minden képének a hátára ráírta románul, magyarul, hogy ne legyen, hogy mondjam, ne lehessen félreérteni, méretet, minden, tehát ő precízen ezt tudta, hogy azokat el szokták írni, rosszul közlik, nem tudom, pontosan ott legyen cím, hogyha elkalódik, akkor hova kell visszavinni, meg nem tudom mi. És beadta a megyei tárlatra 71-ben, és ki is tették, de a zsűri az megváltoztatta a címét a képnek.
Bement a kiállításra, elég főfalon volt, meg is lepődött, hogy ilyen előkelő helyre tették, és az volt a címe, hogy Filedin History, hogy történelmi lapok a történelemből. És apám felháborodott, megfogta, és elvitte a képet. Ott volt az üres fal, nem tudom, néhány óra múlva kellett megnyilvani a kiállítást. És ő ezt azt hiszem, ha jól emlékszem, tőle tudom, hogy ott ment át ilyen másként gondolkodóvá, tehát hogy ott volt az, hogy tovább nem, a hatalommal nem próbál kiegyezni. Édesapámat már nagyon korán megfigyelték. Az elején azért figyelték meg, hogy miért tér el a kánontól. Tehát például, amikor még a nagy állami megrendelések voltak a George Odérs idejében, a sztálini korszakban, akkor még olyanok voltak, hogy a művészeket arra ösztönözték, hogy csináljanak monumentális munkákat, és azt megfizetik. Tehát az ilyen rendeléses, tehát végül is eltartotta az állam, de meg volt az ára a művészeit. És például egy vajdahunyadi kompozíciót festett, és arra tanulmányokat csinált, nem tudom, még ott volt, és sőt, volt egy elmélete is, valahol megmagyarázza, hogy ő azzal sokkal többet tud fejlődni, hogyha egy ipari kompozíciót fest, mint hogyha tájat, mert a táj az annyira kialakult annak a kánonja minden, de új formákat, új korszerű dolgokat egy ipari környezetben jobban lehet elérni. Ott már lehet csövek, nem tudom, szerkezetekkel dolgozni, tehát a konstruktivitás fele lehet vinni, színeket bátrabban lehet használni. Tehát, de azt akartam mondani, hogy a dossziéban akkor még ilyen, nem tudom, a benfentesek olyanok, akik a művészethez is értek, azok leírják, hogy tér el, hogy túl nyers színeket használ, nem keveri a festéket úgy, ahogy azt elvárja a szocialista realizmus, meg ilyen, tehát ilyen formai kifogásaik voltak. Tehát ez így kezdődött. Utána már tanárként, amikor egyre nagyobb hatású tanár volt, akkor és volt egy rajongói köre, vagy volt egy baráti köre. Hát nálunk ilyen szalon élet volt. Sok művész, költő, színész járt hozzánk. Édesanyám, mint Kemény János lánya, ő nagyon értett ahhoz, hogy az embereket egybe tartsa, vagy hogy mondjam, hogy jó légkört teremtsen, szabad légkört teremtsen a házba. Édesapám meg adta ő volt a tekintély viszont. Szóval ebből ez volt egy ilyen, de akkor már ez volt az érdekes, tehát hogy kikre hat, miket beszélnek, kikre hat. És ez egyre, és akkor hát egyre keményebben. Persze megpróbálták beszervezni, annak nagyon ellenállt, és nagyon másokat is kioktatott, az meggyőződésem egyik legnagyobb bűne volt. Ennek ellenére szembe került az iskolával. Szerencsére
addig, amíg Izsák Márton volt az igazgatója, aki művészetben sok kompromisszumot csinált, tudjuk, tehát Sztálintól Ceausescuig megmintázta, kiállította minden, de nagyon, nagyon becsületes volt a kollégáival szemben, a beosztottaival szemben, és édesapámat megvédte, addig, amíg ő megvédhette. Tehát ő elmondta, amikor megkeresték, eznek van nyoma a dossziéba, hogy nem ez az ember, ez nem a hatalom ellensége, ő csak véleménye, vagy már nem tudom pontosan, de szóval megvédte. Viszont aztán volt olyan, aki olyan jelentést írt később, ami sajnos olyan gyilkos jelentés, hogy teljesen értem, hogy nem volt olyan állam, tehát ilyen szekuritátis ember, aki vállalta volna édesapámat nyugatra, kiengedjék egy pillanatig se, mert annyira úgy írta le, mint a rendszer ellenségét, és aki sokat tud ártani a rendszernek. Irítségből és minden. Szóval volt ilyen is, és akkor édesapám, és ez az iskolában történt, és az iskolában megváltozott a vezetőség, és édesapám akkor nyugdíjaztatta magát úgy, hogy kezeltette magát idegklinikán. Akkor ez egy módszer volt, ott a vásárhelyi idegklinika, az híres volt róla, hogy Bálint Tibortól Hervai Gizelláig, és ott sokan megfordultak, édesapám is ott volt. Utána írta meg a könyvét. Tulajdonképpen az egy folytatása a tanításának. Azért azt úgy is lehet olvasni, hogy így tanított ő. Tehát ez nem tudott, különben mindig jártak fel hozzá diákok, tehát visszajártak a régi diákok. Azt is elmondom szívesen, hogy nem csak tanított, hanem tanult tőlük. Különböző főiskolákra, különböző tanárokhoz, vagy kikerültek külföldre ezek a diákok, visszajártak, és nagyon kíváncsi volt. Ő volt kíváncsi, mit csinálnak, ki mit hallanak, mit tanulnak. Hozták neki a könyveket, katalógusokat, tehát ez egy interakció volt, de már a kisdiákokkal is, hogyha valaki valamit tudott olyant, azra kíváncsi volt. Szomorkás esthangulat üli meg ecsetem nyomát. A napsugár törtetve harcolt az elemi erők zivatarhozó, esőszagú leheletével. Csak egy hasadékon tud áttörni a kikandikáló reménysugár. De nyoma egyre szűkül, és egy piszkos, lilás szürke ecsetvonás azt is kiszorítja, hogy a fényszálka ne bántsa a festőszemet. Most minden egybehangzó. Valami szürke, molféle, félelmetesen kísérteties szimfónia. Nézd csak, hogy kuksol a homály a keret villogó aranyának ragyogásában. Ne takard el a szemed elől, hisz elődei is ilyenek voltak. A viharfelhők a széles folyó szélborzolta tükrében nézik borúra hajló ábrázatokat. A nagy partőrző fák lombjai már hajladoznak a szél támadásai alatt. Szünet. Két felvonás között pihenés, kis szellőztető séta, aztán újra kapálózás, békjórázó menekülni vágyás, majd új út, talán könnyebben járható, más anyag, tisztábban csengő, vízben fürdetett színek az olajosan bemattuló színakordok mély hangjai után. Kievickélni akarás
Hát ha. Nem csak minket élt sokszerűen, hanem ezt a társadalmat, azt a baráti, tisztelői kört is. Ott volt a kiégett autó, mert felgyújt az autó, tehát ütközéskor ez szokott történni, és ott volt egy beton, ilyen átfolyónak a packája, olyan packa, aminek a sarka le volt törve. Megpróbáltuk kitalálni, mi történt. És úgy gondoltuk, hogy ez a terrorautó sofőr elaludt, és neki ment annak a patkának, és elkapta a kormányt. Ez szinte a mai napig ez bennem így él. Azt is el kell mondjam, hogy ez így él, mint realitás. Vannak a legendák, azt mindig elhárítottam, hogy szerintem az nem így van, csak jellemző, hogy ezt találták ki, mert ilyen volt a világ, és az, hogy édesapám is lehetett volna áldozat. Tehát én ezt eddig mindig így tárgyaltam, és most elmesem, volt bennem és még talán van, de hát már csak az emléke, amikor nagy szükségem volt egy ilyen álmodozásom, hogy az autóval így megemelkednek, és elrepülnek az égbe. Na, de most van egy újabb dolog, hogy ebben a szekusz dossziéban nem a történet, a mindenféle síkon lehallgatás egyszer csak megszakadt 2 hónappal a baleset előtt, és a dossziéra rá van írva, hogy elhunytak balesetben, június 16-án. És ez sajnos újra kérdőjeleket tett fel, hogy mi történt az alatt a 2 hónap alatt.